A világ új kihívásokkal néz szembe napjainkban, melyek forradalmi változásokat indítottak el az energiaellátásban. A biztonság mellett a legfontosabb tényező a tervezhetőség, hiszen az egyenárammal ellentétben a váltóáram ma még nem tárolható gazdaságosan. A szél és a napenergia előnyeit mindannyian élvezzük, azonban a szélsőségesen változékony időjárás megnehezíti tervezhetőségüket. Hogy megbirkózzunk az energiatermelés ingadozásaival és a rendszer összetettségével, fontos, hogy jobban megismerje egymást az energia termelője és fogyasztója. A megoldás. A Smart Grid egy olyan megoldás, ami a modern mérési és kommunikációs eszközök segítségével köti össze a hálózat szereplőit, megteremtve a termelés és a fogyasztás közötti egyensúlyt. Lényege, hogy annyit és akkor termeljünk, amennyit és amikor elfogyasztunk, hiszen a villamosenergia ára annál kedvezőbb, minél egyenletesebb és tervezhetőbb a fogyasztás. Hogy működik? A Smart vagy okos mérő egy speciális mérőóra, ami rögzíti és feldolgozza az energiafogyasztás adatait. Az online beérkező adatok megkönnyítik az energiafogyasztás pontos elemzését és tervezését. Szükség esetén akár távoli beavatkozásra is lehetőséget biztosítanak. A Smart fogyasztó. Az okosmérés adatai a fogyasztó számára is elérhetőek, így láthatja, hogy mely időszakokban juthat kedvezőbb áru energiához. A tudatosabb fogyasztók jelentős megtakarítást érhetnek el villanyszámlájukban, és akár azt is felmérhetik, mely eszközeik az igazán energiafalók. A Smart termelő. Ha a fogyasztók tudatosabbá válnak, akkor a termelői profilok és a hálózatok kihasználtsága is könnyebben tervezhető. A hatékonyabb energiatermelés révén a termelő megtakarítása is növekszik. A Smart irányítóközpont. A Smart Grid irányítója fogadja és feldolgozza a fogyasztóktól érkező fogyasztási információkat, és ennek megfelelően irányítja és felügyeli a hozzá kapcsolt erőművek termelését. A VPP hazánkban már létrehozta a jövőbeni Smart Grid alapjául szolgáló első működő virtuális erőművet. A VPP irányítóközpontja egyesíti és irányítja az ország különböző pontjain lévő kiserőművek termelését. A nagyobb portfólió révén nő a kiserőművek versenyelőnye, hiszen új értékesítési csatornák és megtakarítási lehetőségek nyílnak meg előttük. A jövőben a Smart Gridnek köszönhetően országos, kontinentális és globális szinten is kiegyensúlyozottabbá válik a villamosenergia termelése és fogyasztása. Ezzel a nap végén a mainál tisztább, olcsóbb és hatékonyabb energiaellátást hozunk létre világunkban.